Halló? Jó napot kívánok, Bakos Rezsőt keresném. Igen, adom. Tessék. Jó napot kívánok. Bonderszki Jenő vagyok. Most ez a név biztos nem mond itt semmit, ugye? Tessék? Tessék nekem mondani, itt van mellettem, majd én mondom. Bonderszki Jenő vagyok. Na most az az igazság, hogy kiderítettem, hogy a Rezső volt az, aki engem megvert a McDonald'sba 2 hete Zalaegerszegen. És elvette a táskámat. Hát Magánnyomozót béreltem föl, most így nem mond neki semmit a nevem. Mondja azt, hogy a kis 4 szemű köcsög. Mert annak hívott. Ez valakit hitta a 2 szemű köcsögnek. 2 szemű köcsögnek. Nem 2, 4 szemű köcsögnek hívott, nem mert... volt 2 hete, egyáltalán nem volt Ágerszegen. Nem 2 szemű köcsögnek hívott, 4 szemű köcsögnek, mert szemüveges vagyok, és úgy gyomorszájon rugott, hogy levegőt nem kaptam. Mikor voltál? A november első hetében Zalaegerszegen a McDonald'sba. Ott nem, voltam. ő soha az életében nem járt a McDonald'sba. Ja, hát gondoltam, hogy nem fogja egyből elvállalni így a telefonon. Biztos lehet be, hogy nem is volt Ágerszegen. Ott állok, fogom a micsodám, végzem a dolgomat, a kis dolgomat végzem benne a McDonald'snak a budiába, és akkor oda jön a haverjaival, 2 másik emberrel volt, és azt mondják, na mi van, brunyász, te 4 szemű köcsög, add ide a táskát. Mondom, hülye vagy, miről beszélsz? Levárjon egy pillanatra? Hát erre úgy gyomorszájon rugott, hogy alig tudtam felállni, hát ott fetrengtem a saját vizeletemben, mint egy megalázott kutya. Ellopta a táskámat, és nézze meg, hogy elvitte, ott van benne, engem nem érdekel a 3000 forint, mert a pénz az nem lényeg. Én a Leslie Lawrence könyvemet kérem vissza, és a Miti Mackós könyvjelző. Gyomorszájon rúgtad, meg elvittad a táskáját. Uram, a elnézését kérem, hallgasson meg. Először én hadd mondjam, a 3000 forint nem érdekel, én csak a könyvjelzőt akarom vissza, mert azt a nagymamámtól kaptam. 12 éves koromban Miti Mackós könyvjelző. Én csak azt kérem vissza. Én nem fogok feljelentést tenni, én nem fogom üldözni magukat. Csak könyörgöm, kooperáljon velem. Hogy hívják magát? Mondtam, Bonderszki Jenő, Zalaegerszegi lakos vagyok. Bonderszki Jenő. Bonderszki Jenő, Zalaegerszegi lakos. Uram, az én férjem abban az időben itthon volt Zalaszentgyörgyön. Mi maguk Zalaszentgyörgyön laknak? Igen. Ja, mert nekem azt mondták, hogy Zalaszent Jakab. Ja, hát jó van, keressék akkor Szent Jakabon, elnézést, de mi nem vagyunk azok. Csókolom, az Isten áldja meg magukat.